Adjál meg te! Fejed ki! De nem adtuk fejétem! Undorít vagyok az helyzet. Már vezetek. Már semmi baj. El tudom, ahogy sincs véle. Azt a kurva, micsoda védés! Úszok telefon, azt kommentálod. Hallod? Basznál meg a kurva anyját, szóval kapusodtál. Nem vicces egyáltalán. De miért ott a labda, te? Hát ilyet is csak te csinálsz, mert te rohadt most összevédnálod. És amúgy te csináltad? Harry sárga, be van sárgulva a neve. Ez miért van? Mert sárga. De miért? Sárga. Mondjuk, hogy nem fekete. Kurván el a kurva büdös anyádba, te meg gyere már ki! Az megint semmi, hallod? A kurva lyukra csúszó geci anyára. Az lesz, bassz meg az anyádat! Mi az, hogy nem lesz? Ez mi undorító, Geci? Még nekem most, és még a maradékot neked csinálni.